Hát már felejts el mindent. Nem olyan rég még ezt a dalt énekelte Maranec Fruzsina, a Barátok közt egykori Emmája, most azonban az RTL Klub reggeli játékának lett a műsorvezetője, és arról faggatom, hogy ebben a szerepben hogyan is érzi magát. Fruzsina, nem olyan rég feltűntél a képernyőn, hogy teljesen új szerepben. Mit szóltál hozzá, amikor felkértek? Nagyon örültem neki, ez mondjuk már egy hosszas casting eredménye, hogy most idáig eljutottam. Nagyon sokat castingoltunk, nagyon sokat tanítottak, és hát most próbálok beleszokni ebbe az új dologba. Mennyire megy ez könnyen? Ugye mondják sokan, akik ebben a szakmában vannak, hogy azért az nem olyan egyszerű ott órákig beszélni, és gyakorlatilag nem mondhatod ki ugye azokat a szavakat, ami éppen a játékban van. Nagyon-nagyon-nagyon bonyolult. Nekem még nem kell órákig beszélnem, nekem még csak ezeket a 2 perces reggeli dolgokat kell csinálnom. Hát ez sem megy könnyen, nem tudom, hát tanítanak majd a délutánira, és akkor majd, ha felkészültem, akkor majd ott is kipróbálom magam. És mit szólnak a rajongók? Ugye a Barátok közben nagyon sokáig ott voltál. Mit szóltak ahhoz, hogy most teljesen más szerepben tűntél fel? Elég kevés adásom volt még, mert ugye azt hiszem 4 napot forgattam, vagy hát csináltam ezt a játékot, és utána elmentem nyaralni, úgyhogy még olyan túl sok idejük nem volt, hogy felfedezzék, illetve megszokják, vagy ne szokják meg ezt a dolgot. Még nem kaptam visszajelzéseket ennek kapcsán. A barátaim azt mondják, hogy jól van, nekem való, mert sokat tudok beszélni egyszerre, de hát remélem, hogy a rajongók sem fognak elpártolni tőlem, vagy hát lehet ilyet mondani, hogy rajongók. Ja, egyébként mennyire volt ez nehéz időszak? Nagyon sokat láthattunk téged tévében, illetve újságokban arról nyilatkozni, hogy nincs munkád, és nagyon nehéz elhelyezkedni, mert ugye az emberek azért megszoktak téged egy bizonyos szerepben. Az az igazság, hogy nagyon bosszus is voltam abban az időszakban, fel lett ez fújva kissé. Tehát, hogy én nem éheztem, nem voltak megélhetési problémáim, van egy csodálatos ember mellettem, aki egyébként segített, nem eltartott, ez fontos megjegyezni, segített nekem abban, hogy mondjuk a költségeimet egy picit lefaraghassam. Nem volt ez olyan borzasztó időszak, nyilván senkinek nem könnyű, ha nincs munkája, főleg egy tévészemélyiségnek, mert nagyon sokat várnak az emberek, tehát nem azt várják egy tévészemélyiségtől, hogy mondjuk elmenjen bármilyen más szívvel foglalkozást, ami egyébként nagyon rendben van, tehát elmentem volna, hogyha nem ér ez a lehetőség, ám jött. Tehát, hogy az emberek azt várják, hogy maradjon a képernyőn, és hát igyekeztem erre törekedni azért. Hát én kívánom neked, hogy a boldogság és a kiegyensúlyozottság meglegyen. Köszönöm Köszönöm szépen. Ne felejtsétek el, Tabu TV, a tévé, ami csak lazán lehet komolyan menni. És akkor itt a Tabu TV-ben kimondom, hiszen nincsen tabu. Nem értem a kérdést. Memóriazavarokkal küzdelem. No, de ha ezt bemerik. Nem, amit lazán lehet, csak komolyan. Jó, oké. Várjál, Tabu TV. A tévé, amit csak lazán lehet komolyan venni. Oké. Ennyi.